Isten hozott benneteket is online földön. Welcome everyone on online end. And I was going to speak English, so. És én fogok angolul beszélni, úgyhogy. So last class we had a great run. We went into chapter 14. A múlt órán volt egy nagyszerű óránk, végigmentünk a 14. fejezeten. All the way to verse 18ish. Egészen a 18. versig körülbelül. So we're going to go on from here. Tehát innen fogunk tovább menni. And we really had a very good time talking afterwards about opposition. Jó időnk volt beszélgetésben az ellenállásról. Yeah, opposition against the work of God. Isten munkájának az ellenállásáról. Like how many things come against the work hogy of God. mennyi minden ellenállhat Isten munkájának. In our lives, az életünkben, in the church, a gyülekezetben. And we had really good points és nagyon jó ilyen megfigyeléseink voltak. Yeah, and very good conversation. És nagyon jó beszélgetés. That was really great. Nagyszerű volt. I wish you all could have been here. Bár mind itt lehettetek volna. Because I think it was very useful. Mert azt hiszem, hogy nagyon hasznos volt. So Paul and Barnabas on the map. Tehát Pál és Barnabás a térképen. If you still have it. Ha még megvan. We attached it to the previous class, I believe. Az előző órához hozzácsatoltuk, úgy gondolom, vagy hát remélem. And we see that they were at this time in Derbe. És látjuk, hogy they were in Lystra. Yeah. Lisztrában voltak. And you can follow that on your map. És ezt követheted a térképeden. It's in Lycaonia. Az Lycaoniában volt. Yeah, that's so they were ministering here, and there was great fruit. És nagyszerű gyümölcsök voltak. And then we read in verse 19. És aztán a 19. versben azt olvassuk. There came there certain Jews from Antioch and Iconium who persuaded the people, and having stoned Paul, drew him out of the city, supposing he had been dead. Antiochiából és Ikóniumból azonban zsidók érkeztek oda, akik annyira felbújtották a tömeget, hogy megkövezték Pált és kivonszolták a városon kívülre, mivel halottnak hívték. So this is the same crowd ez ugyanaz a tömeg, that first wanted to worship him. Akik először imádni akarták őt. So they were gonna be worshipped as gods. Tehát, hogy imádni próbálták őket először. And then now, és aztán most Paul is being stoned, Paul is being Pál meg killed. lett kövezve, meg lett ölve. So this is a huge shift, of course. Tehát ez egy nagy változás. But really it's not. De igazából mégsem. Yeah, okay, it's big. Persze nagy. But they have taught for a long time. De sok ideig úgy gondolkodtak. No, they were teaching for some time. They were speaking for some time. Tanítottak és beszéltek. So we don't know how much time elapsed, how much time went by. De nem tudjuk, hogy pontosan mennyi időt telt el. How much time they were in this city. Hogy mennyi ideig voltak ebben a városban. What we did say was. Amit mondtunk, az that az volt. The first mission trip, this trip. Hogy az első missziós út, ez az út. It was about how long? Mennyi ideig tartott? Yes, about 1.5 years. Yeah. Körülbelül másfél évig. Yeah, so it took about 1.5 years overall. Tehát körülbelül másfél évig tartott. So maybe they spent some time here. Tehát valószínűleg eltöltöttek itt némi időt. And there was much fruit. És sok gyümölcs and volt. And then the enemy came against them. Aztán jött az ellenség ellenük. And this is so interesting because they want to worship them. És ez nagyon érdekes, mert imádni akarják őket. And then they kill him. Aztán megölik őt. So it's the same people. Ugyanazok az emberek. And isn't that like very different? És ez nem ilyen nagyon más, nagyon különböző? And the answer is not really. És a válasz, hogy nem igazán. Because both of them are from misleading. Mert mindkettő félrevezetésből jön. Yeah, they both feed on misleading, you know. Mind a kettőt a félrevezetés eteti. Vagy a félrevezetettség eteti. Yeah, they are being misled.
Félre lettek vezetve. First by their traditions and their Először a idolatry. hagyományaik és a ideológiájuk által. Idolatry, bálványimádás. Bálványimádás And által. then the second time, És aztán másodjára they were misled by these jealous people ezek által a féltékeny emberek által, who followed them. akik követték őket. And it's really the same thing. És ez a kettő igazából ugyanaz. It's Satan keeping them away from God. Sátán távol tartja őket Istentől. And this is what the enemy does. És ez az, amit az ellenség csinál. So we don't know if this was the time. Nem tudjuk, hogy ez volt az idő, But a lot of believers believe de nagyon sok hívő úgy gondolja, that when Paul speaks about in 2 Corinthians 12:2, hogy amikor Pál 2 Korintus 12:2-ben beszél, he talks about how he went to the third heaven. Amikor arról beszél, hogy ő hogy ment a harmadik mennybe, How he went into the presence of God. hogy ment Isten jelenlétébe. We don't know, but it's possible. Nem tudjuk, de lehetséges, That this is the time. hogy ez az az idő. Because they stoned him. That was an execution, okay? Megkövették, ez egy ilyen kivégzés volt. That wasn't like a penalty or Ez nem ilyen büntetés volt. It was an execution. Ez egy kivégzés volt. It was not something light or Ez nem valamilyen gyengéd, enyhe dolog volt. But they actually believed that he was dead. Hanem tényleg úgy gondolták, hogy hát meghalt. And they dragged him out of the city also. És kiráncigálták a városból, kidobták. With the idea being that this is trash and we're getting rid of it. Mert úgy gondolták, hogy hát ez már csak szemét, és megszabadulnak tőle. And so they thought that he was dead. Tehát úgy gondolták, hogy meghalt Pál. Possibly he was dead. Lehetséges, hogy halott volt. So in 2 Corinthians 11:5, tehát 2 Korintus 11:5-ben Paul lists this as one of his hardships. Pál megemlíti ezt egy felsorolásban a nehézségeiről. And he's describing this as something that he had to suffer for Christ. És ezt úgy írja le, mint valami, amiben szenvednie kellett a Krisztusért. It's interesting that it's Jews who follow him from Iconium and Antioch. Érdekes, hogy zsidók, akik követik őt Antiochiából és mi volt a másik? Iconiumból. That it's most all the time. Hogy legtöbbször it's the Jews who were attacking the gospel. A zsidók voltak azok, akik támadták az evangéliumot. Paul doesn't have many good words for them. Pálnak nincs túl sok jó szava hozzájuk. This is 1 Thessalonians 2. 1 Tesszalonika 2-ben 15. vers. Which is a sad thing. Ami egy szomorú dolog. Because they are the people who have received the word of God. Akik megkapták Isten igéjét. And in Romans 2 and 3. A Róma 2-ben és 3-ban. They are the people who received the Messiah. Ők azok, akikhez eljött a messiás. And it's a sad thing because they rejected. És ez szomorú, mert elutasították. The Messiah and the offer of the kingdom. A messiást és a királyság felajánlását. And Paul loves his people. És Pál szereti az ő embereit. Népét. A népét. He describes this in other places. Ezt más helyeken leírja. But in 1 Thessalonians 2:15. De 1 Tesszalonika 2:15-ben. He speaks like this about them. Így beszél róluk. Who both killed the Lord Jesus and their own prophets and have persecuted us, and they please not God and are contrary to all men, forbidding us to speak to the Gentiles, that they might be saved, to fill up their sins always, for the wrath is come upon them to the uttermost. Ezek megölték az Úr Jézust, ugyanúgy, mint a profétákat, üldöztek minket is, nem kedvesek Isten előtt, és ellenségei minden embernek. Verse 16 also. 16. vers. Akadályoznak minket abban is, hogy prédikáljunk a pogányoknak, hogy üdvözüljenek. Így teszik teljessé mindenkor bűneiket. De végül utol is érte őket Isten haragja. So Paul is not happy about this, of course. Természetesen Pál ennek nem örül. But it's a fact.
De ez egy tény, that everywhere, hogy mindenhol, all through his mission trips, these 3 végig mission a trips, 3 missziós útján, with the exception of Philippi and Ephesus, Efézus és Filippi kivételével, it was always the Jews mindig a who zsidók went voltak against azok, them. akik ellenük mentek. So this is, of course, this is a pattern that's going Tehát to ez repeat. egy minta, ami ismétlődik. So then Satan is not allowed to kill him. Aztán sátán meg van tiltva attól, hogy megölje. Yeah, so we see that Paul just after he just gets up, Tehát látjuk, hogy Pál felkel, and then they just go from that city. és elhagyják a várost. So this is also an important point that Tehát we ez is egy believe. fontos pont, úgy gondoljuk. We believe that our lives are in the hand of God, Úgy gondoljuk, hogy az életünk Isten kezében van. and you know, sickness Betegség, or peril, vagy veszély, yeah, or you know, war or anything. vagy háború, vagy akármi. Our lives are in the hand of God, Az életünk Isten kezében van. and the enemy cannot kill us És az ellenség nem ölhet meg minket, until the time that it's God's time for us. amíg Isten ideje számunkra el nem jön. So this is what we see here with Paul. Tehát ezt látjuk itt Pálnál, That he was stoned, he was executed hogy by them, megkövezték, hogy ki lett végezve az emberek által. and but he went on. De aztán tovább ment. But you know, because it wasn't God's time. Azért, mert még nem volt Isten ideje. Okay, so they go, they travel back to these cities. Tehát visszautaznak ezekbe a városokba. They go to Derby, they preach there, Elmennek Derbébe, and ott then they go prédikálnak, back the same way as they came. és aztán visszamennek ugyanazon az úton, ahogy jöttek. So they go south to Derby, one more Tehát place to elmennek preach, délre Derbébe, and then they travel back the same way as they came. aztán visszautaznak azon az úton, ahol jöttek. And in verse 22, És aztán a 22. versben they confirm the souls of the disciples and exhort them to continue in the faith. Verse 22. Erősítették a tanítványok lelkét, és bátorították őket, hogy maradjanak meg a hitben. So then this is what Paul was doing always. Tehát ez az, amit Pál csinált mindig. He tried to see the churches where he ministered before, Próbálta látogatni a gyülekezeteket, ahol már korábban and if he could szolgált. not see, És ha nem tudta, then he wrote, akkor írt. and this was his purpose, És ez volt a célja, that he would establish the souls of the disciples. hogy fenntartsa a tanítványok lelkeit. So he was encouraging, Bátorított, he was strengthening, megerősített, yeah, so that they would continue with the Lord. hogy tovább mehessenek az Úrral. And they also do one more thing. És aztán még egy dolgot csináltak. This is so they appoint elders. Kineveznek, kineveznek előjárókat. Yeah. So they say, okay, these are the people leading the church. Azt mondják, hogy oké, ezek azok az emberek, akik vezetik a gyülekezetet. And then they trust them to God. És aztán Istenre bízzák őket. Because it is eventually God's work. Mert végül is ez Isten munkája. And this is something that is basically how he does his ministry. És ez valami olyasmi, hogy így alapvetően így végzi a szolgálatát. We see this. We could just a simple pattern that generally happens like this. Látjuk ezt, egy egyszerű mintát, ami általában végigmegy. Usually he goes to cities. Tehát általában elmegy városokba. So Paul goes to cities, not villages, not Pál városokba preaching in megy, the tehát desert. nem sivatagban profétál, nem kis falukat látogat, Okay, but he goes to cities. hanem He goes to városokba centers. megy, központokba. Then he goes to the synagogue if he can. Aztán a zsinagógát meglátogatja, hogyha lehetősége van rá. And this is reasonable because they have the Bible. És ez logikus, mert ott van náluk a Biblia. They don't need to be explained about the Messiah. They know the Nem concept of kell the Messiah. magyarázkodniuk a messiásról, mert tudják
a kontextusát, They know what alapját. he is supposed to be. Tudják, hogy minek kéne lennie. And based on the life of Jesus, És Jézus élete alapján it was irrefutable that he is the Messiah. He was the tagadhatatlan Messiah. volt, hogy ő volt a messiás. And so obviously most likely some people Tehát will believe there nyilvánvalóan néhány ember hinni fog in the synagogue. a zsinagógákban. So and then he preaches the word. Aztán prédikálja az igét. He preaches the word. So Prédikálja whether he's welcome in the synagogue Tehát akár szívesen látják a zsinagógában, akár nem, he will preach the word. hirdetni fogja az igét. And this is how he ministers. És ez az, ahogy szolgál. Then then afterwards És aztán he appoints leaders. kinevez vezetőket, Then he trusts God for them. és aztán Istenre bízza őket. And then he tries to visit Utána próbál látogatni, and write them. és írni nekik. Okay, so that's a very simple pattern, but that's how Nagyon egyszerű basically he did. minta, de That's how basically he kept doing ez it. az, ahogy ő folytatta, megcsinálta. So the Jews were of course different A zsidók természetesen mások voltak, than everyone else in the mint mindenki más everyone else in the empire. a birodalomban. Well, we could just say a few things about them. Mondhatnánk róluk néhány dolgot. So first of all, there were no idols. Tehát először is nem voltak bálványok. Okay, they didn't have idols. Nem voltak bálványai. Okay, none. They didn't have images. They Nem didn't voltak have. képeik. That's not like every other religion. Ez nem olyan volt, mint akármelyik másik vallás. The German tribes had their pantheon and A német törzseknek And voltak ilyen the Romans emelvényeik, and the és a Greeks. rómaiaknak, a görögöknek. Yeah, so they all had their group of gods. Megvoltak mindannyiuknak az ilyen Isten csoportjaik. Okay, and then they kept the Sabbath. Aztán megtartották a szombatot. Yeah. Okay, they had their clean and unclean foods list. And, Megvoltak a tiszta és tisztátalan ételekről a listáik. okay. So they wouldn't eat unclean foods. Tehát nem ettek tisztátalan ételt. Okay, and then they had their laws. Megvoltak a törvényeik. And they had the circumcision. És a körülmetéltség. Okay, so they were known as different. Tehát úgy voltak ismerve, hogy ők mások. Okay, and actually they were allowed to exercise their religion in the empire for a long time. És a birodalomban hosszú ideig meg volt engedve számukra, hogy gyakorolják ezt a vallást. So this was interesting for not just the Jews, Tehát ez érdekes volt, nem csak a zsidók számára, but also for pagans, hanem who were Gentiles, pogányoknak is, who were fed up akiknek elege volt for some reason, valamilyen okból, either the immorality vagy erkölcstelen miatt, or because of the stupidity of those vagy a religions, butasága, a hülyesége miatt a vallásnak, or the obvious, like because there was no fulfillment in them, obviously. vagy a nyilvánvalósága miatt annak, hogy nem volt beteljesülés ebben, In those religions, ezekben a and no hope vallásokban, actually. és nem volt bennük remény. And Judaism was very different. És a judaizmus nagyon más volt. And so people were drawn to this. Az emberek ehhez vonzódtak. So usually when they would go to the synagogue and minister Tehát there, általában, amikor mentek a zsinagógákban és ott szolgáltak, then there was also a lot of Greek-speaking people, akkor volt ott nagyon Gentiles. sok görögül beszélő pogány ember, who were just from all parts of the empire. akik csak így a birodalom minden részéről ott voltak. And this was interesting to them. És ez érdekes volt számukra, And they were drawn to it. és vonzódtak ehhez. And then how much more were they drawn to the Messiah of this faith? És mennyivel inkább vonzódtak ennek a hitnek a messiásához. And the answer is that many of them És turned
A válasz az, hogy nagyon sokan fordultak. Instead of, after realizing that the Messiah of this faith had come. Miután fordultak oda, miután megértették, hogy a messiás eljött. They joyfully turned to Christianity. Örömmel fordultak a kereszténységhez. So this is huge, of course. Tehát ez ámulatos természetesen. This had changed the world. Ez megváltoztatta a világot. All right, so they traveled back, as we said, first north and then Tehát to the west. visszautaztak, ahogy beszéltük, először északra és aztán nyugatra. To Antioch here. Antiochiában. And then they went down to Perga. Aztán lementek Pergába. One more city, Attalia. Még egy város, Attália, Where they hadn't been before. ahol még nem voltak ott előtte. And then afterwards they sailed back to Antioch. Visszavitornáztak Antiochiában, visszahajóztak. So that's the conclusion of the first missionary trip. Tehát ez az összegzése az első missziós útnak. And when they come back to the church. És amikor hazaértek a gyülekezethez, In verse 27. a 27. versben, They gathered the church together. They rehearsed összehívták a gyülekezetet. They rehearsed all that God had done with them and how He had opened the door of faith unto the Gentiles. Összehívták a gyülekezetet, és elbeszélték, milyen nagy dolgokat tett velük az Isten, és hogy kaput nyitott pogányoknak a hitre. Okay, so this is very important. Tehát ez nagyon fontos. A spiritual home. Egy szellemi otthon. Okay. So these guys were obviously missionaries. Ezek a srácok nyilvánvalóan misszionáriusok voltak. This is the first missions trip. Ez volt az első missziós út. And the missionary needs a spiritual home. És a misszionáriusnak szüksége van egy szellemi otthonra. Okay, maybe she cannot come home easily. Lehet, hogy nem tud könnyen hazajutni. Maybe ever. Talán soha. Actually, that happened a lot in the 1800s. Igazából ez sokszor megtörtént az 1800-as években. A missionary would go to Africa or Egy Asia. misszionárius elmegy Afrikába vagy Ázsiába. And they knew that they would never see. És tudták, hogy sohasem fogják látni. I don't know, England or Angliát, or America or some other place where they came from. Helyet, ahonnan itt mentek. Or Moravia. Vagy Today's Czech. A mai Csehországot. Morvaország, yeah. Morvaország. Because many missionaries went from there as well. Mert nagyon sok misszionárius ment onnan. And they would never return. És sohasem térnek haza. But it's still important. Akkor is fontos, that I have a spiritual home. Hogy van egy szellemi otthonom. Where I belong. Ahová tartozom. Where my ministry is. Ahol a szolgálatom van. And maybe I go out. És lehet, hogy elmegyek misszionáriusként. But I am still serving from that home. De még mindig abból az otthonból szolgálok. Okay, and this needs to be there in my heart. És ez ott kell, hogy legyen a szívemben. Because if I don't, mert ha nincs, I will be spiritually homeless. Akkor szellemileg hajléktalan leszek. That's not a good place to be. Az egy nem jó hely. Because I need a place where I can rest. Mert szükségem van egy helyre, ahol megpihenhetek. Where I know I am loved. Ahol tudom, hogy szeretnek. Where I can return and just be a normal member again and ahová visszatérhetek és egy egyszerű normális tag lehetek. And there is no, like I don't have to be anyone special once I go back. És nem kell semmi különlegesnek lennem, amikor visszatérek. It's just, I can just enjoy csak élvezhetem God's presence there and the ministry of God. És Isten szolgálatát. And this is very much needed. És ez nagyon is szükséges. So they come back. Tehát visszatérnek, and they give a summary of the trip. És adnak egy összefoglalót az útról. They want the church to know. Azt akarják, hogy a gyülekezet tudja. And they want the church to know that this is also the church's work. És azt is tudatni akarják a gyülekezettel, hogy ez a gyülekezetnek a munkája. So this is also very true. Tehát ez is nagyon is igaz. Like if someone is sent out for a work. Ha valaki ki lett küldve egy munkára. Okay, like if we say, like. Tehát ha például azt mondjuk. I don't know, someone in the church. Hogy valaki a gyülekezetben. Says I'm traveling away and. Azt mondja, hogy elutazom. Please pray for me. Imádkozzatok értem, I believe that God has something for me over there. És úgy hiszem, hogy Istennek van számomra valamilyen. That's important. Ez fontos. Your prayers.
az imáitok for them are important, számukra fontosak, and it covers them and mert helps them. betakarja őket és segíti And őket. it's important for them to know that they have a És spiritual fontos home. számukra, hogy tudják, hogy van egy szellemi otthonuk. Okay, and then it says they stayed there a long time. És aztán azt mondja, hogy hosszabb időt töltöttek ott. So for a long time, Tehát hosszú ideig they were in the church, a gyülekezettel voltak, and they ministered there, and és ott szolgáltak és élvezték a dolgot. so we don't know how long that is, Nem tudjuk, hogy ez meddig tartott, but I love this de ezt nagyon szeretem, that they were not driven, hogy nem voltak megvezetve, nem voltak űzöttek. okay. It's not this driven spirit Nem ez az űzött szellem, where I have to go out immediately and ahol azonnal ki kell menjek for some reason, valamilyen okból. like for example, Például on the mission field, I am someone, here missziós I'm no úton one. valaki vagyok, itt meg nem vagyok senki. You know, here I'm just a church member. Itt csak egy ilyen gyülekezeti Over tag there, vagyok. I am the Ott missionary. meg én vagyok a And I am misszionárius. someone there, so I need Ott to go valaki out. vagyok, tehát hogy ki kell menjek oda. Okay, or you know, or some, Vagy- I don't know, Vagy nem guilt tudom, or vagy something bűntudat, else. vagy valami No. más. They could sit down Le tudtak ülni, and they could just minister és csak and szolgálhattak, enjoy the church. és élvezhették a And gyülekezetet. that's very important for És ez all of us. nagyon fontos mindnyájunknak. Yeah, so, Tehát, are you with me? Are you még velem vagytok? still? Okay. Vagy vele? Take your ears and shake Fogjátok meg a it. füleiteket, és Shake it up a little rázzátok bit. meg You know you're on, you're on. a sajátjaidat. Just you know, do something to wake yourself up Csináljatok valamit, hogy felébresztétek in magatokat. case you are falling asleep. So this is beautiful. Hogyha elalszatok. Ez gyönyörű. So what happens when something is beautiful? Tehát mit történik, amikor valami gyönyörű? The devil comes, A sátán jön, you know, and spits into és it. beleköp. Spits in the middle of it. Beleköp a And közepén. that's what happens here as well. És az az, ami történik itt is. This is Acts 15, Ez ApCsel 15. and from verse 1, Az első vers right away, certain man azonnal. which came down from Judea. Némelyek pedig, akik Judából jöttek le, Okay, and not just Judea, nem csak Judából, doesn't they explain here, but they nincs actually elmagyarázva, de came from Jerusalem, igazából Jeruzsálemből jöttek. and you know, and they could come with that authority. És egy tekintéllyel jöttek. So they came from Judea. Tehát Judából jöttek, They came from Jerusalem, Jeruzsálemből is jöttek, and they said és that azt mondták, they came with the authority of the apostles. hogy az apostolok tekintélyével jönnek. Okay, we'll see this later. Ezt később látni fogjuk. Okay, so they this is what they say. Ez az, amit mondanak. Okay, and chapter 15 És a 15. fejezet, is the well, it can be like a boring chapter maybe. ez lehet egy ilyen unalmas fejezet. You could look at it like a boring chapter, Nézhetsz rá úgy, mint egy uncsi fejezetre. because you could say Már mondhatnád, you could say, well, you know, it's a council. mert mondhatnád, hogy hát ez egy ilyen tanács, It's about a church council. ez egy ilyen gyülekezeti tanácskozás, Egyháztanács. egyháztanács. Yeah, we call it the Jerusalem Council. Úgy hívjuk, hogy a jeruzsálemi tanács. Yeah, and some people like to use the other word in Hungarian, És más emberek szeretik a másik szót használni magyarul, synod. hogy zsinat, Yeah, so because that refers to usually a church council. mert ez általában egy ilyen gyülekezeti tanácsra utal. But this chapter, De ez a fejezet, it actually, this is the chapter ez az a fejezet, ahol where salvation megváltás, through faith alone is defended. ahol a megváltás egyedül a hit által, ez meg van védve. This is the chapter Ez az a fejezet, where it's attacked ahol meg van támadva, very strongly within the nagyon church, erősen a gyülekezeten and belül, then it's defended. és aztán meg van védve. Because what do these people say? Mert mit mondanak ezek az emberek? So I think it's exciting. Azt hiszem, ez izgalmas. He says, they say, except ye be circumcised after the manner of Moses, ye cannot be saved.
Azt mondják, a hányadik vers? Első vers. Ha nem metélkedtek körül, mózesi szokás szerint nem üdvözölhettek. So this is about circumcision. Tehát az a körülmetélkedésről szól. And then of course more than that, because it's És aztán according to persze Moses. többről, mert hogy Mózesre mutat. Okay, so it's the whole law, of course. És így a teljes törvény. And Paul goes back to that and explains that És later. Pál később visszamegy és elmagyarázza, That you cannot just keep one article of the law and pretend that you're keeping the law. hogy nem csinálhatod ezt, hogy megtartod egyik részét a törvénynek, és aztán úgy viselkedsz, mint aki megtartja a teljes That törvényt. doesn't work. You have to keep the whole Ez thing. nem így megy, neked If az you get egészet kell circumcised, nézned. Hogyha ha körülmetélkedsz, then actually then you're bound to keep the whole law. akkor hozzá vagy köteles vagy megtartani a teljes törvényt. And we could say this about everything. És ezt mindenről elmondhatjuk. Okay, you say, if I don't eat kosher, I'm not saved. What's kosher? Kosher. Kosher. Yeah. Tehát, hogy ha nem eszek kósert, akkor meg leszek mentve. No. If I do not eat kosher, if I do not eat clean food only, Yeah. Tehát It's ha nem, called kosher. Then I will not be saved. ha nem eszek kósert, akkor nem leszek megmentve. Then I am saying that I have to keep everything else also. Akkor ezzel azt is mondom, hogy minden mást is meg kell tartanom. You know, without the Sabbath, I cannot be saved. A szombat nélkül nem leszek megmentve. Then I have to keep all the rest of the law also. Tehát akkor a törvény maradékát is meg kell tartsam. And this is what later Paul argues for this, but És that's not the book ezzel of Acts kapcsolatban actually. Pál vitatkozik később, de nem erről szól az apostolok cselekedete. So let's just go back here. Tehát menjünk csak vissza ide. So the enemy doesn't rest, Tehát az ellenség nem nyugszik, and these are people who és Paul ezek says emberek, in Galatians 1, 6 and 7, akikről Pál azt mondja a Galácia 1, 6 és 7-ben, that these are people who trouble the church. akik emberek, akik megzavarják a gyülekezetet. That's right. The church is edified, the church is building, A gyülekezet áldott, the church is growing in épül, Christ, növekszik Krisztusban, and they pervert the gospel of Christ. They they try to trouble the church in Galatians 1:7. és aztán Galácia 1.7-ben azt mondja, hogy megzavarják és el akarják ferdíteni az evangéliumot. Yeah. So this is basically to verse 5. This whole thing happens, És igazán az 5. versig ez történik. and sorry. Here it's shorter, of course. Here it's verses 1 and 2. Tehát itt az első és a második vers. No small dissension. It says in verse 2. Második versben azt mondja, hogy No small dissension. Hogy, Not a small argument. nem egy kis vita. Yeah, so they argued big time. Tehát, hogy nagyban vitatkoztak. Okay, and sometimes És néha we wanna, there is that strong message in our societies and cultures van ez az erős üzenet a társadalmunkban és a kultúránkban, that I already mentioned, amit már említettem, that we should accept everything hogy and mindent el kell coexist fogadjunk és együttműködni, and harmony is the most és important thing. harmonizálni, ez a legfontosabb. And the answer is no. És a válasz az, hogy nem. There has to be a big fight about this. Kell, hogy legyen egy nagy vita erről. Because if someone is saying this, Mert ha valaki ezt mondja, they are basically, there is a lot of consequences of that. I'm not gonna go. akkor ennek nagyon sok következménye van, és nem fogok belemenni. And salvation is not available for anyone. És az üdvösség nem elérhető akárkinek. Yeah, it's a very important point. Nagyon So fontos there pont. should be a big fight, Tehát egy nagy vita kell, hogy legyen ebben. and that's a good thing. És ez egy jó dolog. Because it shouldn't just be, oh, it's okay. Mert ennek nem így kéne lennie, hogy hát az rendben van. No, it has to be the gospel of grace. Nem, ez a kegyelem evangéliuma kell, hogy legyen. Okay, so it's either the gospel of grace, Tehát ez vagy a kegyelem evangéliuma, or it's not a gospel at all. vagy nem egy evangélium egyáltalán. You understand what I said? Értitek, amit mondtam?
Igen, yes. Okay. So it's either the good news of grace, Ez vagy a kegyelem jó híre, or it's not good news at all. vagy egyáltalán nem jó hír. Okay, it's those two options, no other. Ez a két opció van, más nincs. And that's where Paul is standing. És ez az, ahol Pál áll. So they decide that they have to go to Jerusalem. Eldöntik, hogy Jeruzsálembe kell And they menniük, have to talk to the apostles about és this. beszélniük kell az Because apostolokkal it's not a erről. small thing. Mert ez nem egy kis dolog. So in verse 3 we see that they travel through A harmadik versben látjuk, hogy keresztül utaznak. they travel through this region here Ezen while they a go to régión, Jerusalem. ahogy Jeruzsálembe mennek. And we see that the churches, as they hear about the Gentiles being saved, they És are látjuk, rejoicing. ahogy a gyülekezetek, ahogy hallják, hogy a pogányok megmenekülnek és megtérnek, ezek a gyülekezetek örvendeznek. There is great joy in the Hogy churches. nagy öröm van a So gyülekezetekben. we like to see this. Tehát, hogy szeretjük ezt látni. So there's great joy in the churches. Tehát nagy öröm van a gyülekezetekben. And this is key because És ez kulcsfontosságú, spiritual people mert a szellemi emberek, they will delight in the work of God. azok örvendezni fognak Isten munkájában. They will love it. Szeretni fogják. And this is what we hunger to see. És erre vágyunk, hogy ezt lássuk. Okay, so like, you know, God is doing a beautiful work in a believer's Tehát life. Isten végez egy gyönyörű munkát egy hívő életében. How will the church respond to that? Hogy fog erre válaszolni a gyülekezet? And the answer is És a válasz az, maybe András is blessed, lehet, hogy András meg van áldva, and so I'm jealous. és aztán én féltékeny vagyok. Okay, that can happen. Ez megtörténhet. Irigykedhetek. Yeah, I'm jealous of him, okay? Irigykedhetek And rá. I'm envious of him, yeah. Én irigykedek. Yeah, and I, you know, that can happen. És ez megtörténhet. But not when I'm in the spirit. De akkor nem, hogyha a When szellemben I'm in the vagyok. spirit, then I rejoice Ha a szellemben vagyok, akkor örvendezek. in my brother's or sister's blessing. A testvéreim áldásaiban. Okay, you know, someone gets married in the church. Valaki megházasodik a Then I'm gyülekezetben. sitting in the back row, Aztán a hátsó sorban ülök, and I'm saying, és azt mondom, "Oh, so why not? Why I am not getting married? miért nem házasodok Yeah, már? why not? Why is it not me? You know, Miért nem én vagyok ott? you know, and that, you know, but not in the spirit. De a szellemben nem. In the spirit, I'm not gonna say that. A szellemben nem fogom In ezt the spirit, mondani. I will rejoice. A szellemben örülni fogok. And this is how the church has responded. És ez az, ahogy a gyülekezetek válaszoltak. So in verse 4, they arrive, A negyedik versben megérkeznek, and the apostles receive them, and the És church receives them. apostolok fogadják őket, és a gyülekezet fogadja őket. Okay, as we understand, Ahogy értjük, at this time, ebben az időben there were about 15,000 believers körülbelül 15 000 hívő volt in and around Jerusalem. Jeruzsálemben és körülötte. That's how we understand them. Így értjük. So it was really a mega church. Tehát igazán csak egy ilyen megagyülekezet volt. It was a really large church, Egy hatalmas and there was a gyülekezet lot of volt. work going on És there. nagyon sok munka ment ott. But they take the time for this, De erre rászánják az időt. and they will take it seriously, and És komolyan veszik. they will talk with they will examine this matter. Megvizsgálják. Megvizsgálják ezt a dolgot, And they will make a decision on it. és döntést hoznak róla. And it was great because at this time the churches just could turn to the apostles and ask them. És ez egy nagyszerű idő, mert a gyülekezet odafordult az apostolokhoz, és megkérdezték őket. They could just say, the apostles must know better. Mondhatták, hogy hát az apostolok jobban tudják. And that was easy. És ez könnyű volt. And these days we try to do the same. És ezekben a napokban mi próbáljuk ugyanezt csinálni. We say the apostles must know better. Azt mondjuk, hogy hát az apostolok jobban tudják. Maybe I have my opinion. Lehet, hogy megvan a véleményem. My culture says something. A kultúrám mond valamit. But probably the apostles know better. De valószínűleg az apostolok jobban So tudják. we try to ask them a lot. Tehát próbáljuk sokat kérdezgetni őket. And we can do that by the word of God. És ezt Isten igéje által tehetjük meg. Okay, so actually,
In Galatians 2:2, Tehát igazából Galácia 2:2-ben Paul gives a little bit of background information about this. Pál ad némi háttérinformációt erről. Let's just read that. Olvassuk el. And I went up by revelation and communicated unto them that gospel which I preach among the Gentiles, but privately to them which were of reputation, lest by any means I should run or had run in vain. Kinyilatkoztatástól indítatva mentem fel, és eléjük tártam az evangéliumot, amelyet a népek között hirdettek, mégpedig külön a tekintélyesek elé, nehogy hiába fáradjak, és hogy eddigi fáradozásom se legyen hiába való. Okay, so this is how so this is Paul is saying Tehát Pál itt azt mondja, that they sat down with the apostles, with hogy the leültek elders, az apostolokkal, az előjárókkal, and they explained és elmagyarázták, what they had taught, hogy mit how God gondoltak, did it, hogy Isten hogy csinálta, and they had a discussion about it. és ezt megtárgyalták. And so what happened was És ami történt, in Galatians 2:7 and 8, Galácia 2:7 and 9, 7-ben és 9-ben, is that they realized, the apostles az, discerned, hogy látták, hogy felismerték, hogy az apostolok the apostles discerned that Paul received an apostleship for the Gentiles' sake. az apostolok meglátták, hogy Pál egy ilyen apostoli szolgálatot kapott For the Gentiles' sake, a pogányok felé, as Peter for the Jews. ahogy Péter a zsidók felé. And so what they did was, És amit csináltak, they gave them the right hand of fellowship, it says. hogy a barátság vagy a közösség jobb kezét nyújtották Yeah, felé. which means also that they said we're on equal footing. Ami azt is mondja, hogy egyenlőek vagyunk. Yeah, and you serve as we serve. És úgy szolgálsz, And ahogy we mi agree szolgálunk. with you. És egyetértünk veled. So this was important Tehát ez fontos volt. because Paul wanted that authentication. Mert Pál akarta ezt a fajta megerősítést. Yeah, that he would be, well, sorry for the word, but certified. Mert ő akarta, bocsi a kifejezésért, de hogy hitelesítve legyen Yeah, that his ministry. a szolgálata. Which is important. Ami fontos. Because you know, just saying my ministry, you know, like certifying my own ministry. Mert az, hogy én hitelesítem a saját szolgálatomat, That's not, you know, how trustworthy is that? az mennyire megbízható. And Paul wants to do this right. És Pál ezt helyesen akarja And csinálni. it's really wise. És ez nagyon bölcs. Because, okay, can we just go a little more? How are you? Oké, mehetünk még egy kicsit, hogy vagytok? Are you okay? Front and back, everyone. Hátul Okay? is, elő is. Okay. So verse 5. Tehát 5. vers. Now we see where those guys came from. Now we see Most látjuk, hogy ezek a csávók honnan jöttek. these teachers Hogy ezek a tanítók in verse 1. az első versben Where did they come from? honnan jöttek. So verse 5 says, Tehát az 5. vers azt mondja, there rose up certain of the sect of the Pharisees which believed, saying that it was needful to circumcise them and to command them to keep the law of Moses. előálltak azonban néhányan, akik a farizeusok pártjából lettek hívőké, és azt mondták, hogy körül kell metélni azokat, és meg kell parancsolni nekik, hogy tartsák meg Mózes törvényét. Okay, so these are believers. Tehát ezek keresztények. These are Christians. Keresztények. But they became believers from among the Pharisees. De a farizeusok közül lettek hívővé. And they decided that was still an important element in their lives. Hogy ez a törvény még mindig egy fontos része az életüknek. And this is you know, they objected. They said És the Gentiles, the azt mondták Greeks, a pogányoknak és a görögöknek. and now they are making it very clear. És most nyilvánvalóvá teszik. They are saying Azt mondják, circumcision a körülmetélkedés and the law. és a törvény. Okay, so all of it. Minden. And of course, that's reasonable. És természetesen ez logikus. They belong together.
Ezek összetartoznak. When the enemy wants to bring into your life some sort of legalism, amikor az ellenség valami fajta törvényeskedést akar bevinni az életedbe, then he doesn't, you know, back up the truck on you and dumps the mother load on you. Akkor nem... Tolat rád a döntberrel és dönti rád az összes. Okay. Igen, tehát nem tolat rád a traktorral. But he says, hanem azt mondja, just this, you know. Csak ez így. No, I don't need the rest. A többi nem kell. I just need this thing. Csak ez kell, just köszi. this, okay. I just want that. Csak ezt akarom. Just agree with me on the, you know. Csak érts velem egyet ebben. You know, just like that much legalism. Csak egy kicsit, csak ennyi törvényeskedés. You know, and then you say, okay. És aztán azt mondod, okay. And then he's like, yeah, I got you. You know, like, you know. És aztán azt mondja, hogy okay, meg vagy. Now all of it comes, okay? Most már minden jön. And this is how it always works. És mindig így működik. So it's very important. Tehát nagyon fontos, that in our hearts hogy a szívünkben we stick very firmly with the grace of God. Nagyon szorosan ragaszkodjunk Isten kegyelméhez. Because a little bit of leaven leavens the whole lump. Mert a kiskovász megkereszti a teljes kenyeret. Yeah, that's how it works. Így működik. So then I'm not gonna describe it. I hope you have read it. Aztán nem fogom elmagyarázni, remélem, hogy elolvastátok. And in verses 6 and 7, a 6. és 7. versben there's a once again big argument. Megint nagy vita. Okay, and I would like to emphasize és szeretném kiemelni, that these are all Mediterranean people, okay? Hogy ezek mind mediterráni emberek. You know, földközi tengerről. You know, they are not, cold northern people like you and me. Ezek nem ilyen, olyasfajta északi emberek, hűvös északi emberek, mint te meg én. You know, they talk. Ők beszélnek. With their hands and a with their emotions. És az érzelmeikkel. So when it says big argument, tehát amikor azt mondja, hogy nagy vita, you know, it's bigger than what we would think is akkor az convenient. nagyobb, mint amiről mi azt gondolnánk, hogy kényelmetlen. Okay, and in this chapter this happens. És ebben a fejezetben ez háromszor megtörténik. First Paul and Barnabas. Először Pál és Barnabás argues with these teachers. Vitatkozik ezekkel a tanítókkal. Okay, then there is a big argument in the church in Jerusalem. A jeruzsálemi gyülekezetben van egy nagy vita. And then there is one more big argument at és aztán van a végén még egy nagy vita. But probably we won't get there. De valószínűleg nem fogunk odáig eljutni. But so there is a big argument. De van egy nagy vita. And then és aztán Peter stands up. Péter feláll. And he starts talking. És elkezd beszélni. And this is the last mention of Peter in the book of Acts. És ApCselben ez az utolsó említés Péterről. And that's it's from verse 7. Bocsi, ez a 7. vers. Yeah, I'm sorry. Yeah. So that's so from verse 7 7. vers to 11. A 7-től a 11-ig. And this is the last mention of Peter. Ez az utolsó említés Péterről. And the last time, maybe yeah. És az utolsó alkalom, that Peter speaks in the book of Acts, hogy Péter beszél az apostolok cselekedeteiben, he is defending the gospel of the grace of God. Isten kegyelmi evangéliumát. That's what he's fighting for. That's what he's standing for. Ezért áll ki. So that's an important. It's. There's a lot, that's important when you read the first and second epistles of Peter. Ez fontos, amikor olvasod Péter első és második levelét. That you have that. Hogy megvan ez. That this is who Peter is. Hogy ez az, aki Péter. He sees the grace of God and he loves it. És szereti. And then és aztán also now we understand most már megértjük why it was so important that Peter was sent to the house of Cornelius and not Saul. Miért volt annyira fontos, hogy Péter menjen el Cornelius házába és nem Pál. See, God had a plan with this. Istennek volt ezzel egy terve. That this time hogy ebben az esetben Peter could say to the church in Jerusalem. Péter azt mondhatja a jeruzsálemi gyülekezetnek. Everyone here knows hogy itt mindenki tudja, that God used me
hogy Isten használt engem, to go to the Gentiles and hogy lead menjek them a to Christ. pogányokhoz, és Krisztushoz vezessem őket. And this is how it happened, how he És opened ez the az, door. ahogy történt, ahogy megnyitotta az ajtót, As we said, the power of the keys, ahogy mondtuk, a kulcsok hatalma. that he opened the door for the Gentiles to the gospel. Megnyitotta az ajtót a pogányoknak az Okay. evangéliumhoz. And here in this church, És ebben a gyülekezetben Barnabas is known somewhat. Barnabást ismerik Somewhat. valamennyire. Yeah, because he has lived and ministered there. Mert élt és szolgáltott. But Paul is not. De Pál nem. Paul is not somebody. Pál nem valaki. So actually he doesn't even speak. He Tehát doesn't még csak even nem is reason here. beszél, még csak nem is érvel itt. But this happened De ez megtörtént. in Galatians 2:9. They gave Galácia them 2:9-ben the right of fellowship. oda nyújtották a közösség jobbját. And now they are standing most up for ők Paul állnak and fel. Barnabas, who have authority in the Pálért church. és Barnabásért, akiknek tekintélye van a gyülekezetben. It says in verse 10, A 10. versben azt mondja, why tempt you God to put a yoke on the neck of the disciples, which neither our fathers nor we were able to bear? most tehát miért kísértetitek azzal Istent, hogy olyan igát akartok a tanítványok nyakába tenni, amelyet sem atyáink, sem mi nem tudtunk elhordozni. So there is this fairy tale thought. Tehát Okay? van ez a tündérmeséhez illő, vagy tündérmeséhez hasonló gondolat, That the Jews were keeping the law. hogy a zsidók betartották a törvényt. Okay, that's a fairy tale. Ez egy tündérmese. Okay, and Peter here very clearly says, És Péter itt nagyon nyilvánvalóan he elmondja. says, none of us could keep Azt it. mondta, hogy semmelyikünk nem tudta So megtartani. that's a fairy tale. Okay. Tehát ez egy tündérmese. The Pharisees were very, very attentive to the details of the law. A farizeusok nagyon odafigyeltek a törvénynek a részleteire és a apró mozzanataira. But actually they couldn't keep the law. De igazából nem tudták None of megtartani. them could. Egyikük Nobody sem could. tudta, senki sem tudta. So then the church was silent. Tehát aztán a gyülekezet elcsendesült. So after the big argument, A nagy vita után now there is silence. most csend van. And now Paul and Barnabas just gives an account. És most Pál és Barnabás ad egy beszámolót. So they can speak now. Most beszélhet. And they give an account of what happened. És adnak egy beszámolót arról, ami történt. But they are not arguing for their case. De nem érvelnek és vitatkoznak az ügyükért. And this is where James stands up. És ez az, ahol Jakab feláll. Okay, so this is the James who was the half brother of Jesus. Ez az a Jakab, aki a féltestvére volt Jézusnak. If you read your handout from the previous class Hogyha about the olvastad Jameses a in the kiadott Bible. részt múlt óráról. Okay, he was Ki the Jakab a Bibliában. which James? Who are the different Melyik? Jameses? Yeah. Hogy kik a különböző Jakabok a Bibliában. Okay, so this James was the pastor of the church. Ez a Jakab a gyülekezet pásztora volt. He's the pastor in the Jerusalem church. Ő a pásztor a jeruzsálemi gyülekezetben. Okay, so he actually has the final authority here. Tehát neki van a végső döntésre, tekintélye. And he speaks about he speaks about some prophecy, És ő beszél proféciáról, which is important. ami fontos. It's from Amos 9, 11 and 12. Az Ámos 9, 11 és 12-ből. Yeah, he says that. Well, basically, with that, he is saying Ezzel nagyjából azt mondja, that well, the Old Testament already clearly spoke about this. hogy hát az Ószövetség erről már nyilvánvalóan beszélt. There is no question Nincs kérdés. that this has been the original intent of God. Hogy ez volt Istennek az eredeti célja, elhatározása. This is not something new.
Ez nem valami új. Okay, like he's saying, Azt mondja, this is what God had planned all along. ez az, amit Isten végig tervezett. So now they say, Tehát most azt mondja, well, he determines, actually, I should say, James igazából determines Jakab határozza meg, that he will not, that they will not lay any burden hogy nem on the fognak Gentiles. semmilyen terhet rakni a pogányokra. And in verse 21, he actually Sure. makes sort of a funny argument. A 21. versben egyfajta ilyen vicces érvelése is van. He says, Azt mondja, I'm paraphrasing, átfogalmazom, but he's saying, de well, azt mondja, the church a gyülekezet doesn't have to preach Moses nek nem kell Mózest hirdetnie, because synagogues preach Moses everywhere. mert a zsinagógák mindenhol hirdetik The Mózest. church doesn't need to preach the law. A gyülekezetnek nem kell a törvényről The beszélnie. synagogues already do A that. zsinagógák ezt már csinálják. Why should we also go there? Miért kéne nekünk is ebbe az irányba? That's kind of a funny argument for Ez egy me. ilyen, számomra ez egy ilyen vicces érvelés, But he closed with that. de ezzel zárja And he le. says, why would we go back there? És azt mondja, hogy mégis miért mennénk oda-vissza. Okay? And then he says, we're basically not putting burdens Nem rakunk terhet onto the brethren a pogányokra, from the Gentiles. Yeah. vagy a testvérekre a pogányok közül. Okay? And then they write some letters Aztán írnak néhány levelet, and they send it to Antioch. és elküldik Antiochiába, And it's basically saying this. és nagyjából ezt mondja el. Okay? And then they go back to Antioch. Aztán visszamennek Antiochiába, And there is great joy, és nagy öröm van, of course. természetesen. Once again. Még egyszer. So there is a lot of great arguments, big Tehát fights, sok nagy vita, és and also a lot of great joy. nagy vita van, és nagy öröm is. This is the beauty of God's work. Ez Isten munkájának a szépsége, That we come to that place hogy eljutunk erre a helyre, where we can rest and ahol enjoy. megnyugodhatunk és élvezhetjük. Okay, they say some things Elmondanak néhány which I dolgot, want to mention amiket meg szeretnék and említeni, close with this. és ezzel zárni. Okay, and this is in verse 29. És ez a 29. versben van. Just read that with me. Csak olvassátok el velem. That you abstain from meats offered to idols, blood, things strangled, fornication. Hogy tartózkodjatok a bálványáldozati hústól, a vértől, a megfulladt állatoktól és a paráznaságtól. Okay, so this is an interesting list. Tehát ez egy érdekes lista. And sometimes És néha Christians keresztények would like to introduce the law with this list. szeretnék bemutatni ezzel a listával a törvényt. Want to bring the law into your life with this Be list. akarják vinni a törvényt a szívedbe ezzel a listával. Now, I don't eat meats offered to idols. I don't think I eat strangled stuff. I have no idea how that chicken died. Nem eszek bálványáldozati húst, Ezek fulva holt. nem eszek Fulva holt állat. megfullasztott állatot, vagy fulva holt állatot. Yeah, well, I don't know how the chicken died, but Nem tudom, hogy halt meg az a csirke, but szóval, I think not. de aztán nem megfogyott. Also, I don't fornicate. Aztán nem paráználkodok. Okay, so these things have value, okay? Hát ezeknek a dolgoknak van értéke. Okay, but their main value is, De a fő értékük, okay, so these 4 points, a okay? 4 pont, Okay, that they should not do. These 4 points. tehát a 4 pont, amit nem kéne csinálni. The main point here is A lényeg itt az, that in Jerusalem, hogy Jeruzsálemben they create, well, it was somewhat of a compromise. kompromisszumot kötöttek. Yeah, they wanted. Yeah, again. Okay, köszönöm. So they wanted the Gentile believers to not be disgusting for the Jewish believers. Azt szerették volna, hogyha a pogány hívők nem undorodnának a... No. They would not be disgusting for the Jewish believers. That the Gentile believers, Tehát, hogy a pogány hívők they wouldn't be disgusting for the Jewish believers.
Ne legyenek undorítók a zsidó hívők számára. Ne legyenek undorítóak a zsidó hívők számára. Okay, and if they kept from these things, Tehát, hogyha megtartották magukat ezektől, then they are not disgusting. akkor a zsidók nem undorodnak tőlük. Yeah, and that was important. És ez fontos volt. But actually in 1 Corinthians, if you want to read the 1 Korintusban, testimony of the Bible about this, hogyha a Bibliának a bizonyságát szeretnéd erről then elolvasni, Paul basically deals with these, akkor Pál elbánik ezekkel. and he's actually saying, És azt mondja, these are not laws for hogy us. ezek nem törvények számunkra. Okay, and we're just gonna stop there. És itt fogunk megállni. Thank you for your amazing attention. Köszönöm a nagyszerű figyelmeteket. You know, if we have a little time, we can talk about it. Ha van egy kis időnk, akkor beszélgethetünk róla. But actually, we're gonna go to the next class soon. De igazából kezdeni fogjuk a következő órán. But anyways, if you have questions, De then hogyha please van ask. kérdésetek, akkor kérlek kérdezzetek. And let's talk about it. És And thank you, beszélgessünk róla, és whoever köszönjük was with us online. annak, aki online velünk volt. And God bless you. És Isten áldjon. Well done.